magyar sikerek bronzéremmel zárta a magyar válogatott a Kempó világbajnokságot és világkupát. Fussa csúcsra 137-en 134 lépcsőfokot győztek le. 12 köbméternyi szemét 12. alkalommal rendezték meg a hegyvidéki tavaszi nagytakarítást. 19 óra van, jó estét kívánok, hegyvidéki híreinket látják. 12 köbméternyi szemetet gyűjtöttek össze a hagyományos tavaszi nagytakarításon szombaton. Az esős idő ellenére sokan csatlakoztak a hegyvidéki önkormányzat által szervezett akcióhoz. Pokorni Zoltán polgármester, az esemény fővédnöke elmondta, szerencsére évről évre egyre kevesebb a szemét a parkokban és a játszótereken. 12. alkalommal szervezte meg a hegyvidéki önkormányzat a hegyvidéki tavaszi nagytakarítást. Idén 3 helyszínen, a Normafal, Konkoly-Thege Miklós út és az Ötvös út találkozásánál, a Zugligeti út 61-73 számú ingatlanokkal szemközti természetvédelmi területen, a volt lóvasút végállomásánál, valamint a Rácz-Aladár út 145-147-es szám melletti erdős területen, a Zsák utca végében gyűjtötték össze a hulladékot az akcióban résztvevők. Az esemény fővédnöke, Pokorni Zoltán polgármester elmondta, ennek az akciónak a célja a figyelemfelhívás. Minden évben a Föld napjához közeli hétvégén igyekszünk megszervezni egy ilyen kedvcsináló, látványos kerülettakarítást. Nyilván nem azzal az ambícióval, hogy egész kerületet kitakarítjuk, hanem példát mutatva fölszólító jelleggel az itt élők számára, akik egyébként nagyon igényes kerteket tartanak fönt, hogy a kertkapun kívül is a kerítés melletti zöld területet, a játszótér melletti senki földjét is nézzék meg, szedjék össze a szemetet. Ehhez biztosítunk eszközöket, kesztyűt, zsákot, konténert és a saját magunk társaságát. Évente olyan 3-4 konténernyi szemetet szedünk össze, de hát ennél nyilván sokkal többet jelent az, ami a figyelemfelhíváson keresztül valósul meg, hogy nem dobjuk el. Pokorni Zoltán polgármester elmondta, szerencsére évről évre kevesebb a szemét a parkokban, a játszótereken. Nyilván itt a Normafa, egy kitüntetett helyszín. Ma már azt mondom, hogy egyre inkább tudják, sőt tiszteletben tartják azt a szabályt, hogy amit beviszünk az erdőbe, azt ki is kell onnét hozni. Tehát aki nejlonzacskót, flakont visz magával, mert uzsonnázni akar, szépen vissza is hozza, nem lehet az erdőt telepakolni szemetesekkel. Itt a kiindulópontnál, a parkolónál, a libegőnél ott igen, de közben az erdő az nem erre való. Idén a másik helyszín a Lóvasút környéke, ott a hajléktalanok egy kis gondot okoznak, elég sok szemetet szoktak összegyűjteni, de most idén ez sem olyan kiugró, kiemelkedő, a harmadik pedig a Denevér út környéki zöld terület. Természetesen a játszóterek, a parkok is ebbe a körbe tartoznak, de azt kell mondjam, hogy leszámítva egy-egy kalandosabb hétvégét, ahol a sörös lakonok árulkodnak a fiatalok jókedvéről, a játszóterek példás rendben vannak. Mióta cigarettásokat kitiltottuk is, így a cigarettát is, talán 4-5 éve, azóta alig van panasz a játszóterek állapotára. Természetesen a mi dolgunk ezeknek a karbantartása, gerebjézése, lelógó fák rendbetétele, de igazán szemét problémával nem találkoztuk az elmúlt években. Tehát az itt élők nagyon gondosan vigyáznak a parkjaikra és a játszótereikre. A hulladékszedési akcióhoz már 12. alkalommal csatlakozott többek között Kovács Lajos alpolgármester, Fonti Krisztina alpolgármester és Sikota Krisztina, az Oktatási és Kulturális Bizottság elnöke is. Második éve, hogy a hegyvidéki nagytakarításban részt vesz a Természet- és Környezetvédelmi Polgárőr Egyesület is. Vojnárovics András, az egyesület vezetője elmondta, a rossz idő ellenére sok diák csatlakozott az eseményhez. A mai akcióba bevontunk diákokat, gimnazistákat, ugye most már kötelező van ez az iskolai közösségi szolgálat, ez az érettségihez kötelezően 50 órát kell teljesíteni. Több középiskolával is van szerződésünk, és ennek keretében hívtunk ide is diákokat. Hát a rossz idő ellenére a 3 helyszínen 25 diák azért eljött. A Természet- és Környezetvédelmi Polgárőr Egyesület vezetője beszámolt az elmúlt években szerzett tapasztalataikról is. Elmondta, azért fontos és jó dolog ez az akció, mert az erdőben sétálók, kirándulók egy tiszta területen kevésbé merik eldobni a szemetet. Hogyha egy terület tiszta,
oda sokkal lassabban gyűlik fel újra a szemét. Míg ha már van kint néhány zsák szemét, amellé sajnos az egyszeri állampolgár sokkal bátrabban odadobja a második, harmadik zsákot. Az idei tavaszi nagy takarítás során a Hágó Kft. 3 konténerben 12 köbméternyi szemetet szállított el.